Megtanultuk, hogy az ember közösségben élő és szeretetre vágyó lény, ezért minden gyermeket megillet az érzelmi, erkölcsi és anyagi biztonság, amelyet a család képes nyújtani. Ezért a Fidesz Magyar Polgári Szövetség stratégiai célja egy átfogó családtámogatási program megalkotása. E programmal megkönnyítjük a gyermekvállalást, a gyermeknevelést, és garantáljuk az édesanyák számára, hogy ne kelljen választaniuk a karrier és a család között. Fontosnak tartjuk, hogy az országgyűlés az alkotmányban rögzítse: az állam a közjóhoz, a nemzet gyarapodásához való hozzájárulásnak tekinti a gyermekvállalást és a gyermeknevelést, és ezt érvényesíti egy családbarát adópolitikában is. Meggyőződésünk, hogy a családi támogatásoknak nagy szerepe van a szegénység megelőzésében, a jövendő generációk egészséges fejlődésének biztosításában és a katasztrofális demográfiai helyzet javításában. Ezért helyreállítjuk a Gyurcsány-Bajnai kormány által megszüntetett gyermekek után járó adókedvezmények és támogatások rendszerét. Célunk, hogy a gyermekvállalás ne jelentsen szegénységi kockázatot a családok számára. A Fidesz Magyar Polgári Szövetség meggyőződése, hogy a hatékony családpolitika elképzelhetetlen a nők társadalmi helyzetének átfogó javítása nélkül. Ezért alapvető fontosságú az anyaság szerepének elismerésére a megfelelő jogszabályi környezet kialakítása. Így például adókedvezményekkel ösztönözzük a családbarát munkahelyeket. Kormányra kerülve kidolgozzuk, hogy a 40 évet ledolgozó nők életkortól függetlenül nyugdíjba mehessenek. Azonban a nyugdíj mellett munkát vállalóknál eltöröljük a nyugellátás összegének a munkabérrel történő összevonását az adóelőleg megállapításánál. Mi arra kötöttünk szövetséget, hogy a családok támogatásával, a nők megbecsülésével, az egyházak segítségével megerősítsük a nemzet gyengülő és ritkuló szövetét. Kedves csepeli lányok, asszonyok, édesanyák és nagymamák! Szeretettel köszöntjük Önöket, a férfiak számára a legkedvesebbeket, a nemzet számára a legértékesebbeket, a nőket.